Sziasztok, üdvözlök mindenkit a legújabb videóban. A mai videó alanya Szabikának a Scania R450-e. Szokásos módon megcsinálok róla egy intrót a videó elejére, és utána elmondok róla pár információt, amit tudnotok kell. Úgyhogy ha érdekel, mindenféleképpen tartsatok velem, és akkor kezdjük! Na, akkor kezdjük is el. Először elmondanék néhány mondatot a kamionról, illetve a cégről úgy általánosságban, és utána majd belemegyünk a részletekbe. Ez egy 7-es szériás Scania, pontosabban R450, ami azt jelenti, hogy 450 lóerős, illetve R-es alacsony főkés. Magyarul a beltérben a padló nem síkpadlós, de ezt majd egyébként megmutatom nektek, ha ott járunk. Mivel 450 lóerős, így sorhatos motor van benne, mivel a Scaniánál 500 lóerő felett van a V8. Ahogy láthatjátok, a Tradelog cégnek a kamionja, ahol ugye Szabika is dolgozik. Ő egy éve használja a kamiont, vagyis kicsit több mint egy éve, mert a pontos átvételi dátum az június 1-e. Egyébként az első kiadása ennek a szériának 2018-ban volt, azóta gyártja ezt a 7-es szériát a Scania. A pótkocsi két oldalán, illetve hátulján ott van a cégnek a logója, illetve egy kis elérhetősége is. Illetve annyit kell tudni, ugye maga a pótkocsi az Schwarzmüller, ponyvás pótkocsival dolgoznak, és belföldi munkavégzésre van használva. Videózás szempontjából egyébként nagyon ritka ezt összehozni, hogy olyan fényviszonyba videózzak, hogy még világos van, de közben a háttérben egyébként már megy le a nap. Azért is nehéz ezt összehozni, mivel általában egy jó 30-35 perc kell egy videó leforgatásához, ebben benne van a TikTokra készített videó, illetve a fotók is, amiket Facebookon, illetve Instagramon fogok posztolni, de a mai videó különleges, és naplementébe készült a videó. Na, vissza is értünk az elejéhez a kamionnak, úgyhogy nézzük meg közelebbről, részletesebben. A szélvédőnél van 2 ledes névtáblánk, 94-es Szabika, illetve Dóri. Dóri Szabikának most már a felesége, augusztus 3-án volt az esküvőjük, úgyhogy még egyszer sok boldogságot nekik. Illetve néhány zászló látható még emellett, plusz ugye a függöny, de ezt majd belülről is megnézzük. Fent egyébként van egy Scaniás matrica, itt elől van 4 villogó, melyek narancssárgán és fehéren villognak. Ezt egyébként távirányítóval tudja szabályozni, hogy milyen ütembe, hogy villogjanak, illetve be tudja állítani fix fényre is, hogy csak világítsanak. Ott van a logó, hogy R450, gyári lámpái vannak, és akkor nézzük oldalról, szintén egy Scania Vabis matrica felül, illetve oldalt egy Griffin matrica, ezt mindet egyébként Szabika rakta rá. A felnit nézve normál felni van rajta, tehát nem alkohol, hanem igazából a gyári felni, illetve ami még érdekes, hogy elől széles kerekek vannak rajta. Ez is szintén a gyári oldalszoknya, egy kis matricával megspékelve. Itt van 2 poroltú a pótkocsin, és akkor menjünk is tovább. Itt meg látható a hátsó felni. Hátul dupla kerék van a húzótengelyen, itt van hátul egy ék, és ami érdekes, nem tudom, feltűnt nektek, hogy a hátsó lámpái emáján hátsó lámpák. Ez annak köszönhető, hogy a MAN és a Scania egyesültek egy ideje, és emiatt lehetséges az, hogy MAN hátsó lámpája van a Scaniának. Így néz ki a pótkocsi,
ugyanúgy a pótkocsinál is megtalálható az ék, illetve ugye a Schwarzmüller matrica. El is érkeztünk hátuljához, ahol egyébként körbe, illetve alul fényvisszaverő prizmák, matricák találhatók rajta, illetve ugye a cégnek a logója, mottója, illetve elérhetősége. Itt még van 50-es, 60-as, 70-es, illetve 80-as sebességkorlátozó matricák. Jobb oldalról igazából ugyanazt látjuk, mint balról, annyi különbséggel, hogy az ék mellé itt találunk egy pótkereket is, de a többi szinte megegyező. És el is érkeztünk újra a kamionhoz, innen is megmutatom nektek a lámpát. Amit még tudni kell, hogy dupla tankkal rendelkezik a kamion, és itt is a gyári oldalszoknya ugyanazzal a matricával, mint a túloldalon. És ugye itt van, hogy ezen az oldalon, illetve a túloldalon is van egy üzemanyagtank. Na és akkor menjünk, nézzük is meg belülről. Ahogy nyílik az ajtó, lényegében észre is veszük ugye a lépcsőket, és ami feltűnik, hogy ennek 3 lépcsője van, a 4. már maga a fülke, míg az S szériának ugye 4 lépcsője van, és az 5. a fülke. Az ajtón található néhány matrica, illetve itt az oldalában van egy Scaniás kuka, ez gyárilag van benne, illetve ezek a piros ledek, ami itt van az ajtóba, illetve a lábrésznél, az is mind gyárilag kérhető extrának. Na de akkor ugorjunk is be a fülkébe, és nézzük meg a többi dolgot. Itt ugye oldalt a szokásos gombok, a lámpának a gombja, ugye mivel lehet kapcsolni helyzetjelzőt, tompított, illetve a Scaniának van automata funkciója is, igazából ez több kamionban is benne van, magyarul ha érzékeli, hogy sötét van, automatikusan felkapcsolja a tompított fényszórót. Ugye mivel 7. generációs Scania, egyértelmű, hogy az új szériás kormányt kapta meg, illetve itt van a műszerfal is. Itt van a felső szekrénysor, és itt van egy tablet, ami utólag lett belerakva, ez a Szabikái, ezt igazából navigációnak szokta használni. Itt hátul van néhány dísz, az egyik a névtábla, ez volt az első névtáblája, illetve ez a zászlósor, illetve az egy-két még csüngi-müngi, ami van, azok eredetileg a szélvédőnél voltak, illetve a függöny, amit láttok, az is elő volt kis rojttal, a helyet lett most, ez ami most van, nagy rojttal. De akkor álljunk is fel, és nézzük meg, hogy mi hogy néz ki. Itt az állóklíma, itt van egy asztal is, amit egyébként ő vett bele, itt van egy kis diszkófényünk, ez egyébként nagyon hangulatos volt, főleg este egyébként mi ott maradtunk még beszélgetni egy kicsit a parkolóba, és amikor már igazán sötét volt, egyébként nagyon jól nézett ki. A felső ágy az felhajtható, mint ahogy ugye most is fel van hajtva, ez látszódik. Itt van egy Scaniás pléd, amit Dóritól kapott ajándékba, és maga a padló egyébként meg le van kárpitozva fekete bőrkárpittal. Itt a rögzítőfék, illetve az elakadási jelző is, illetve ezzel az oldalsó bajusz kapcsolóval lehet kapcsolni azt, hogy D-be, R-be vagy üresbe legyen, illetve az oldalsó gomb megnyomásával lehet kapcsolni, hogy automatán váltson maga a kamion, vagy mi akarjunk manuálba. Mára viszont ennyi volt, remélem tetszett nektek a videó, hogyha így van, akkor azt jelezzétek egy like formájában, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő videóban, amiben szintén egy érdekes kamiont fogok nektek elhozni. Ki tudja, még lehet Romániából. Tartsatok velem, hogyha érdekel, és akkor találkozunk legközelebb. Sziasztok!